fehér lonna mellé zöld level szedtem. A blokomban tettem, hogy mindenki lássa, hogy magyar kis cserkész lakik ebben a házban. Csapat, fordulj! Sorakozzatok a helyeteken. Kemény szél fúj, lányra kapaszítja. Vigyázzatok a házunkra. Hát, ha mire a nap lehajatlik, tűzben állunk tetőtől tartani. Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e az ítésség benne, vagy apáink halálával elhalt, illik-e oldalukra a kar? Magyar nemzet, ha rád kerül a sor, része megint, ami voltál egykoron, hogy hatalmas, ki szemével jobban ölt, mint a fegyünk, más a fegyverével. A világot védtük hajdanában, a tatár és török világban. Vajon most, ha eljön a nagy munka, megbírjuk-e védeni magunkat? Ó, magyarok Istene, adj jelit, ha kenyértől is közeledik. Az égben uralkodok, hogy az égben uralkodol még te, a magad és néped dicsőségére. Nem akartam verset mondani, de ezt megtaláltam, ezt a verset, és úgy érzem, hogy ez nem csak 1948-ban, amikor ezt Petőfi megírta, ez most is, mára is beírjuk. Ma is megy egy forradalom, ami csöndbe, puska nélkül, de forradalom. Imádkozunk ezekért a hősökért is, hogy a magyar nemzet élve maradjon. Most engedjétek meg, hogy bejelentsem az ünnepi szónokunkat, tisztelet a bátraknak, emlékezés a Kulcsával Attilának az előadására. Ki tudja, még lehet. 1848. Talán olyan réginek tűnik, hogy magyarok néha mondják, olyan régen volt, talán igaz sem volt, de igaz volt. Elgondolkoztatok azon, hogy miért is volt ez a forradalom? Miért halt meg a magyar népnek annyi fiatalja? Márciusi ifja. Mi a neve a klubunknak? Igen, a Petőfi a régebbi neve, és pont erre köszönöm, hogy erre utaltatok, a Petőfi Klub. 1848 szorosan a nevéhez fűződik. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Választó vezetőségi gyűlésünk lesz az ebéd után. Nem vagyunk messze. Rossz kívánság ez? Legyen béke, szabadság és egyetértés itt a mi Petőfi Klubunkban is. Ezt kívánta a magyar nemzet, ez lehet, hogy egy kicsit más, az apróság, amivel figyelünk. Ők azt mondták, kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Tudja mindenki szabadon elmondani a véleményét. Ne kelljen börtönbe kerüljön az, aki a véleményét megmondja. Tisztelettel hallgassa meg mindenkinek a véleményét. Jó kívánság? Felelős minisztériumot Budapesten. Legyünk felelősek azért, amit teszünk. Vagy a jóért, vagy a rosszért. Évenkénti országgyűlést Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási
tekintetben. A katolikus, a református, a luteránus, az unitárius, a baptista Istennek szolgáljon egyenlőségben, tiszteletben. Nemzeti őrsereg, közös teherviselés. Hát, ha a vezetőknek szívinfarktot akartok adni, akkor jelenjetek meg önkéntesekként minden alkalommal, és mondjátok, hogy én közösen szeretném viselni a terhet. Nem akarom, hogy 20%-a a tagoknak megszakadjon, azért, hogy sikeres jövője legyen a magyar házunknak. De jó lenne közös teherviselést kérni és megtalálni. Úrbéri viszonyok megszüntetése, esküdtszék képviselet egyenlőség alapján nemzeti bank és a katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak unió. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Nem 1848-ban akarom, hogy mondjuk ezt, hanem 2016-ban. Tanuljuk meg azoktól, akik életüket adták 1848-ban, hogy érdemes ezért harcolni. Amikor emlékezünk március 15-ére, elmondjuk közösen ezt az alsó sort. Egyenlőség, jó hangosan, jó? Egyenlőség, szabadság, testvériség. A Jóisten segítsen meg, hogy ne csak szavakban emlékezzünk március 15-re, hanem tettekben is ezt tudjuk gyakorolni, amikor március 15-re emlékezzünk. A Jóisten segítsen. Készültünk. Tulajdonképpen van egy újonnan alakult tánccsoportunk, amire szintén nagyon büszkék vagyunk, és most a cserkészet fogja a zenét szolgáltatni, ők énekelnek, és a tánccsoport fog táncolni. Fogadjátok szeretettel őket, és remélem, hogy ez továbbra fejlődik. Ha valakinek van kedve belépni hozzájuk, nyugodtan lehet.
nem is kezdők lennének, profik, anyanyelvi szinten táncolnak. Tapsoljátok meg még egyszer! Máskor is elválunk benneteket. Csak gyakoroljatok. Most szeretném bejelenteni Kingicer Krisztinának a szavalatát. Ő fog egy verset mondani. Kérem, Krisztina, gyere ide. Gondolatok március 15-én. Döbröntei Imre verse. Emlékszem még diák éveimre, kokárdával a büszke melleken, kocskai sapakással vonultunk a térre, hazaszeretett lángolt ifjú szívünkben. Szent ünnepünk voltál március 15, nemzeti érzésünk nagy ébredése. Még bennünk lángolt, dicsó nagyapáink, hitükért halni készen izzó magyar vére. Mi is átéreztük ezt a szent felkölt vágyat, amit harcba vitte hős nagyapánkat. Szabad nagy hazába akartunk mi élni, vérünk gyújtogatta a lánglelkű Petőfi. Később, hogy felnőttünk és az élet állja, szétszólt mindnyájunkat a csonka hazába. Megismerkedtünk az élő valósággal, vezetőink kétszínű politikájával. Emlegették ugyan Széchenyi Kossuthot, de kultuszminiszterünk Klebersberg hona volt. És már kezdtük hinni, hogy minden megváltozott, a kétfejű sas imád galambá változott. A nyugaton dulló vihar már közelgett, és átsötört hazánkon a hitleri őrület. A nagy zivatar feltépte kis hajók horgonyát, elsodort, ránk hozta a háború poklát. Még ki sem gyógyultunk a nagy betegségből, a világháború okozta nagy vérvesztességből. Megint besodortunk egy újabb háborúba, ismét vérzett, pusztult népünk színe java. Galícia, Gyepe, Zaporovja sziget, sohasem felejtjük véres emlékeket. Don, Pripyat, orosz tél, visszavonulás, megölte seregünk több mint egy harmadát. Több mint 100 000 fogoly magyar baka pusztult el az orosz fogolytáborban. Mielőtt édes hazánk hadszínté lett, megszállta az álnok szövetséges német. Most már két ellenség gyötörte a népet, előről az orosz, hátulról a német, felülről meghult az USA bombazápor, utána üszkös rom maradt gyárainkból. A vasútgózpontokat, lakónegyedeket romboltak le földig a bombaszőnyegek. Mindenütt jaj, könyv, vér, megaláztatás, közepet vergődött az elárult ország. Átgyöbörgött rajtunk a barbár szovjet horda, nőket meggyalázva, rabolva, pusztítva, magunkra maradtunk, vérbe megtépázva, üldözött vadakként tulajdon hazánkban. Majd orosz tankok és szuronyerdők között Rákosi bandája is visszaköltözött. Roth, Auschwitz, Gross, Rosenberg, egyebek ültek a szép magyar fedőnevek megett. A volt nyilas nácik aljas bűneiért ontották bőszülten ártatlanok vérét. Elvük volt, hogy 10 ártatlan pusztuljon, inkább, mint egy bűnös megmaradjon. Városok szennyéből felbúvált ávosok kegyetlenkedtek, mint bőszült vadállatok. Embertelen kínzások, megcsonkított hullák tették hírhedté a Rákosi uralmát.
Az új arcújokban megváltozott minden, ami eddig erény volt, az lett bűn és szégyen. A volt középosztály lett kifosztott árva, szégyenbélyeg lett nemes származása. Vezető tancégben, hivatalban, gyárban, csak is az lehetett, ki bent volt a kommunista pártban, tőlük nem kérdeztek előképzettséget, úgy mondták, ők felfedezett őstehetségek. Kihabzó szájjal éltette Lenin Sztálin Marxot, politikai őrnagyorangot kapott. Az új hadseregben is ott basáskodott, a kommunista pártnak mindenkit besugott, és jöttél megalázva március 15. Téged is elloptak a tolvajvörösök, az ostorral kivett, kihasznált rabszolgák parancsra üvöltve, éljen a szabadság! Igazából ez nem is egy vers volt, hanem egy történelmi összefoglaló. Köszönjük szépen, Krisztina, nagyon szépen! És most megkérek mindenkit, hogy tisztelegjünk március 15-ének énekeljük el a himnusz, szálljatok fel. Csendkészeket is meg... Magyar himnusz. Ó, együtt? Jó. Jó. Csapat, vigyázz! Zászlónak tisztelet! Isten áld meg a magyar jó kedvelőséggel, nyújts fejére végül a küzdelenséggel. Varsos, aki régen tét, hozzájávig esztendőt, megbűnhődtek már elég a múltas jövendő. Csapat, vigyázz! Foglaljatok helyet. Álljon mindenki. Helyet lehet foglalni. Foglaljunk helyet. Csapat, utána lépés, indulj! Százados sejhaj, százados a felül a lopára. Visszatekint sejhaj, visszatekint a felfáradt magára. Ugye fiú, szélélet a katonai élet. Csak az a baj sejhaj, csak az a baj, hogy nehéz a visel. Sejhaj, miattában nem csinálnak okot. Apakának sejhaj, apakának nem írnak utat.Ányújó, lesz annak a búcsúztatója. Szépen István sejhaj, Barnak István lesz a megsiratója. Hát akkor ez volt a március 15-én megemlékezésünk és bevezetés a választási időszakra. Megkérek mindenkit, hogy maradjatok, és mindenki szíve szerint
válasszon és csinálja dolgokat, szóljon hozzá, ez egy közgyűlés lesz, úgyhogy mindenkit szeretettel várunk, és fogadunk mindenkit. Most átadom Attilának újra, ő elmondja az asztali áldást, mert ezután az ebéd következik. Még egyszer nagyon örülök, hogy eljöttetek az Isten tiszteletre és a programra is, a március 15-i megemlékezésre. Csak annyit szeretnék, hogy jövő vasárnap az Isten tiszteletünk után közös ebédet fogunk szervezni. Tehát a nyitott Biblia gyülekezet Isten tisztelete lesz. Mindenki hozhat egy olyan ételt, amit meg tud osztani, azután pedig megnézzük egy filmet az imáról, az ima fontosságáról. A film címe az, hogy War Room. Úgyhogy mindenkit nagy szeretettel várunk. Még egyszer, álljunk fel és mondjuk el az asztali áldást, és készüljünk az ebédre és azután a ülésre. Jövel Jézus, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nékünk. Amen. Mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánok, hogy Isten áldjon meg, távol a